Sziasztok! Üdvözöllek titeket a legújabb videóba. Ezúttal a Kiskunsági főcsatornára látogattam el, de most amúrozni. Remélem, hogy velem lesz a szerencse, és fogok tudni nektek mutatni szép ámúrokat, valamint bemutatni egy olyan taktikát, amit sikerre tudtok vinni amúrhorgászattal kapcsolatban. Remélem, hogy izgalmas, élvezetes és hasznos tartalmat fogok nektek tudni nyújtani. Tartsatok velem most is! Sziasztok srácok, itt is a kapás. Remélem nem fogott takadót. Kíváncsi vagyok, milyen halfajjal lesz dolgom. Leakadt. Egy kutyafáját neki. Hát igen, ez benne van az amúrozásban, hogy nem mindig ül bele úgy a horog a szájába. Mindegy, talán majd a legközelebbi. Az ujjamba viszont gyönyörű szépen bele. Hát jó reggel srácok, egy kis előzménnyel kezdeném a mostani kis videót. Pecából jöttem Pecába, úgyhogy ez a jó kis szín nem véletlen. Leégtem, mint a pecsenyekacsa, ennek majd biztos meg is iszom a levét. Lesz egy kis hámlás, de történt, ami történt, hogy Robival, barátommal és kollégámmal kimentünk a Nagy-Dunára, bevezetett egy kicsit a nagy-dunai csónakos Pecába. Különböző módszereket próbálgattunk, sikerült egy szép nagy balint fognom, egy kicsi süllőt, és hát szerencsémre vagy nem szerencsémre beleakadni egy olyan harcsába, amihez nagyjából közöm nem volt, úgyhogy azt nem láttuk. Robi is fogott halakat, úgyhogy jó peca volt, innen is nagyon szépen köszönöm neki a rengeteg élményt, hatalmas nap volt. És délután, vagyis hát este fele 6 órára érkeztem meg erre a horgász állásra. Körülbelül annyi energiám volt, hogy felállítsam a tábort, megkeressem a helyet egy ólom segítségével, hol hínaras, hol nem. Előttem egyébként nem hínaras a pálya, és beletessek, bevetettem a 2 végszereléket, és ki is dőltem. Úgyhogy most ezt a hiányosságot pótolnám egyébként. Most mindent egy lapra tettem föl. Nagyon jó pálya egyébként a szemközti oldal is, nagyon jónak tűnik. Nem akartam az etetésemet 2 részre osztani, úgyhogy tőlem itt ezen a parton, tőlem jobbra van egy kis ilyen bedőlt nád, és az elé etettem, és mindkét bottal oda fogok horgászni. Első éjszaka még úgy csináltam, hogy az egyikre meg a kukoricát raktam, a másikra pedig tigrismagyarót. Igazából elhoztam a csalistáskámat, de 1, 2, 3, legfeljebb 4 csalit fogok próbálgatni, ebből 3 tigrismagyaró, egyik pedig kukorica. Tehát térjünk rá akkor a dolgok lényegi részére. 2 előkével támadok. Az egyik egy teljesen lágy dérig, dupla tigrismagyaróval, és középen egy szivacsal. Ezt is majd megmutatom, ezt a csalizást nektek, hogy hogyan működik. A másik pedig a kedvenc előkém, a fluorokarbon kombi dérig, szintén 2 tigrismagyaró, egy fehér és egy mangós. Etetésre pedig saját házi főzésű tigrismagyaró, egy kis trükkel, miszerint lucerna pelletet és amúr pelletet raktam hozzá főzés után. Ez a 2 egyébként szerintem gyakorlatilag ugyanaz, de mind a 2-ből tettem. Mutatok nektek még egy trükköt, hogy hogyan tudjuk ezt a tigrismagyarót PVA hálóba tölteni, mert ugye az én bevetésre kerülő végszerelékem az úgy néz ki, hogy 2 tigrismagyaró, ki van fúrva, belül egy szivacs, és ide pedig egy PVA hálóban
az etetésre szánt tigrismagyoró, de PVA hálóban nem tölthető önmagába a tigrismagyoró. Ez ellen úgy szoktam védekezni, fogok egy kis frissen főzött tigrismagyorót, kiöntöm egy lábosba, és ez így önmagába megolvasztaná a PVA hálót. De otthonról lapunk egy kis sót, és megöntjük gazdagon sóval, majd ezt szépen összekeverjük. Most így néz ki a kézkeverékünk. Én ezt a típusú PVA hálót használom, ez egészen gazdaságos. Úgy néz ki, 2 cső is van benne, plusz egy tömőszerszám. A belső az 25-ös PVA, 7 méter, erre most nem lesz szükségünk. A külső cső pedig 35-ös. Ebbe teszünk egy kicsi mogyorót, tömővel egy kicsit megtömörítjük, kinyomjuk, és innentől már minden a klasszikus vonalon folytatódik. Egy csomó, megkötjük a másik csomót is, 2 csomó között elvágjuk, és már is készen van a tigrismagyorós lucerna pelletes PVA hálónk, amit én úgy szoktam felakasztani, de ezt majd mindjárt a csalizást is megmutatom. Egyszerűen csak itt a hálón átbújtatom a horgot, majd utána így felfordítom, itt pedig képzek egy ilyen hurkot, amin a csomót átrakom, és így meghúzom. Így néz ki a bevetésre kész, és ezt fogjuk az etetésre dobni. Ez egy kicsit segít amúgy kifektetni az előkét, nyilván ez szétoldódik, a kritikusan kikönnyített tigrismagyorunk pedig a kupacnak a tetején fog lebegni. A csalizás az viszonylag egyszerű lesz. Kiveszek 2 szem tigrismagyorót, egy 8 mm-es fúrót, lehetőségekhez képest legalább a feléig, hanem a 2/3 részéig belefúrok a tigrismagyoróba. És ugyanezt megteszem a másiknál is. Majd miután ezzel végeztünk, egy pop-up szivacsot előveszek, most például a sárgát használom, beledugom ide a lukba, és a másik tigrismagyorót is ráhúzom. És hát láttátok az előbb, ugyanúgy néz ki ez is. Megfogjuk a PVA hurkánkat, át a hálón, elfordítjuk, arra figyeljünk, hogy ne szúrjuk át semmi, mert akkor a horoghegye ki lesz takarva, kész is vagyunk. Ugyanezt megcsinálom a kombidériggel is, bevetem a végszerelékeket és várjuk az amurkomákat. Itt a nappali órákban, srácok, itt van itt a kapás, hú, de viszi! Hát ő lehet, hogy ponty lesz. Nagyon elvitte. Igen, egy kicsike ponty. Közben összeszedte a másik botot is. Sajnos. Első osztályú gubancolódás. Én most a teljesen lágy előkére jött. Semmi bevonat. 2 szem mangós tigrismagyoró. Középen pedig a szivacsal meg van könnyítve. Na gyerünk, mutatom a halat. Na hát srácok, első kifogott halam amúrozás közben. Kiskunsági főcsatorna. Nem amúr, kicsit kísértetiesen hasonlít a tavalyi kiskunsági amúrozáshoz, amikor amúrozni jöttünk és pontyokat fogtunk. Csodaszép kis pontyot fogtam egyébként, tényleg. Azért ilyen pacek halakat még amúrozás közben is szívesen fogad az ember. Gyönyörű
Aranysárga vad színe van, érintetlen száj, természetesen. Belőle egy nagyon szép nagy ponty lesz idővel. De folytassuk az amúrozásunkat. Remélem amúrt is tudok mutatni. A reggeli az valószínű amúr volt, mert egész könnyen jött, és az első fordulásnál már leakadt. Remélem, hogy lesz még amúr. Mindent megteszek érte. Nem fertőtlenítem, és engedjük is vissza. Hát srácok, a kis ponty után itt van egy újabb modgörbítős kapás. Remélem, ő nem ponty lesz. És remélem, hogy nem szedi össze a másik botot. Nem nagyon szeretem itt ütni a pályát, de kis potyesz ő is. Hát igen, ez a baj a tigris mogyoróval. Ő is leakadt. Leficánkolta magát. Egy kicsi ponty volt ugyanakkora, mint az előző. Ez a baj a tigris mogyoróval, hogy nem lehet vele szelektálni, hogy kifejezetten csak amúrok vegyék fel. Legalábbis ez az én tapasztalatom, ugye tavaly is, mikor amúroztunk, akkor is kis pontyokat fogtunk. És hát nyilván ezzel a kétszem tigris mogyoróval ugyanúgy most is csak kisebb testű pontyokat fogok. Ő lefordult a horogról, nagyon ficánkolt. Nyilván én is egy picit határozottabban csináltam, hogy ne vegye fel a másik botnak a zsinórját, mert el van süllyesztve, de azért itt a sték hiányosságai miatt nem tudok egész oda kimenni, ahol a botnak a vége van, és nem tudom úgy terelgetni, úgy próbáltam felhúzni, hogy ne szedje össze a lesüllyesztett zsinort. Én most lemarad, de semmi probléma. Reméljük a következő már amúr lesz. Hát srácok, megjött a következő jelentkező. Gyönyörű szép, azt hozzá kell tennem, de sajnos nem amúr. Én most a kombi dérigre érkezett, és itt a harmadik, negyedik ponty után arra az elhatározásra jutottam, hogy most kipróbálom azt, nem fogom meglebegtetni. Mutatom ezt a gyönyörű szép pontyot. És az is látható, hogy jóval kisebb példányokat fogok tigris mogyoróval, mint boilival. Ne feszülj már annyira. De azért csodaszép délutáni kiskunsági ponty. Elképesztően meleg van amúgy is, és hát jól leizzasztott. Fertőtlenítem, engedem vissza, és megpróbálom még most a délutáni órákban, bár hogyha itt vannak a pontyok, szerintem nincsenek itt az amúrok, de igyekszem azért amúrt fogni, ha már amúrozni jöttem. Mutassak már nektek amúrt is a tuti technikámmal. De hát nem mindig válik valóra az elképzelésünk. Nyilván itt a hely nagymértékben befolyásolja, de a Dunán való leégés után nem akartam feljebb menni, ahol nincs árnyék. Nekem itt tökéletes az árnyékba is, még ha ez a halak rovására is megy, és nem fogok amúgy csak ilyen csodaszép pontyokat. Én akkor is élvezem a pecát. Na, megyünk már. Gyertek ti is, srácok! Most már az amúrokat küldjed. Hát srácok, elég mozgalmasan alakult a mai nap, de mégsem úgy, ahogy terveztem. 4 kapásom volt a mai nap folyamán, aztán váltottam csak süllyedő tigris mogyoróra, ezután már nem érkezett kapás, úgyhogy nagyon remélem, hogy a most jelentősebb mennyiségben bejuttatott, körülbelül eddig van a vödör tigris mogyoróval, és a lucerna pellet megteszi a
a hatását. Nem vagyok csalódott, de azért egy kicsit mégiscsak csalódott vagyok, hiszen amúrozni jöttem ismét, és a Kiskunsági csatornán eddig ismét csak kis pontyokat sikerült fogni. Hiába valónak tűnik eddig a lucerna pellet is, pedig ebben én nagyon bíztam. Hiába, hogy most egy kicsit más helyen vagyunk, és tudom, fel kéne menni oda a napos oldalra, de én nem tudok 2 napot ott a perzselőhőségbe lenni, sem a feleségemmel, sem egyedül, úgyhogy örülök én ennek is, meg még amúgy ne temessük ezt az egész sztorit, mert van még egy éjszaka. Megcsinálom az etetést, nyilván felnézem a botokat, csinálok rajtuk egy frissítést, mert elképzelhető, hogy ez a fonalas alga, bár előttem nincsen hínár, meg ahova horgászok, ott nincsen hínár, de mégiscsak azért áramlik a víz, hogy esetleg a horogra valami ilyen fonálalgaszerűség rátapadt, úgyhogy azokat még mindenképpen frissítem. Aztán hát várjuk a fejleményeket. Most egyelőre úgy tűnik, hogy a pontyokat sikerült leszelektálni, aztán, hogy lesz ebből amúr, azt nem tudom. Hát szurkoljatok nekem nagyon, hogy sikerüljön egy amúrt fogni, és akkor sikeresen zárom ezt a küldetést. És ugye erről beszéltem, hogy ezért hiába, hogy előttem nincsen hínár, de azért ezt a fonalas valamit csak sodorja a víz, és azért illik néha megnézni. Már azon is elgondolkodtam egyébként, hogy a horogra rakok ilyet, mert úgy tudom, hogy ezt nagyon szereti az amúr, de majd legközelebb. Hát jó reggelt, srácok! Az éjszaka és a hajnali órák úgy teltek el, hogy egy árva megveszekedett kapása volt. Ezt egyébként most nem tudom hova tenni, és nem nagyon tudom mire vélni. Nemhogy amúr, most még pontyok sem voltak. Úgy ébredtem, hogyha Isten igazából tudom, hogy így alakul ez az éjszaka, akkor legalább az egyik botra felteszek egy boilit, hogy esetleg egy jó nagy pontyot így a 2 nap alatt kialakított szénhidrátos etetésem megpróbáljak egy jó nagy pontyot fogni. Ezek a kiskunsági amúrok mindig kifognak rajtam, de hát ezek szerint lesz még itt tennivaló, hogy fogjak innen amúrt. Nem tudok már mit elmondani. Iszom a kávét, aztán szedelőzködök. Hát srácok, ennyi lett volna ez a kis videó. Sajnálom, hogy nem sikerült amúrt mutatni nektek, de higgyétek el, hogy ez a taktika, ez akár működhet is. Nem rossz ez a taktika, és ha más nem, akkor ilyen szép pontyokat tudtak fogni, akár még ennél nagyobbakat is. Remélem, hogy tetszett a videó. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljatok, kommenteljetek, iratkozzatok fel, valamint tartsatok velünk legközelebb is. Sziasztok!